A mai napon egy jó cél érdekében jöttünk össze, egy rászoruló család épületének energetikai korszerűsítését fogjuk megoldani. Kanyuk László vagyok, a Knauf Insulation Kft. Képviseletében, a Supafil fújható üveggyapot termékcsaládnak vagyok a termékfelelőse. A mai napon azért gyűltünk itt össze, mert egy jó ügy érdekében fogtak össze a Knauf leányvállalatok. Itt ebben az épületben egy álmennyezetre, illetve épített válaszfalakra, amik gipszkartonból, illetve gipszkarton profil szerkezetekből állnak össze, fogunk majd hőszigetelést tenni. Az álmennyezetre elsősorban a tekercses üveggyapot terméket, míg a válaszfalakat Supafil fújható üveggyapottal fogjuk befújni. Hőszigetelő anyagaink ásványi alapúak, tehát szálas hőszigetelésnek is szoktuk hívni őket. A természetben előforduló szálas formájú hőszigetelő anyagokat hívjuk így. Az üveggyapot az alapvetően egy szilikát származék, nincsenek hozzáadott kötőanyagok, mint fenolformaldehid vagy akryl ezekben a termékekben, abszolút környezetbarátak. A fújható üveggyapotban pedig még az úgynevezett ECOS technológiájú kötőanyag sincsen, ami egy glukóz alapú természetes kötőanyag. Így a termékekről elmondható, hogy jelentősen lehet csökkenteni a nyári hűtési, illetve a téli fűtési költségeinket, a beltéri komfort minősége abszolút javulni fog, a beltéri levegő minősége sokkal jobb lesz, ez egy tartós, hosszú évtizedeken át az épületünket, illetve a pénztárcánkat szolgáló energiahatékonysági beruházás. Hogyha rászorulóknak segíthetünk, akkor az mindig örömmel tölt el bennünket, mert a termékeinkkel úgy gondoljuk, hogy gyors, hatékony, tiszta és esztétikus a korkövetelményeinek megfelelő megoldásokat tudunk nyújtani.